Sziasztok hallgatók! Sziasztok! Robogunk tovább, 100-as listán. Mostani Most még film, mindig is ez a szó, robogás, robogunk. robogunk, a robogon 65. helyzetünk a Ghost Rider. A szellem. Lovas, ami azért egy jó pár fokkal jobb, mint a 2. Ez se egy nagyon jó film. De még ez se váltotta be hozzá pozitív. Sajnos, ez nézhető. Teljesen nézhető. Ellentétben a második részében, ami már átsúgtunk egyszer. Ami mondta, hogy te rögtél. néha azért jó volt így kínomba írni az Tudod mit brok ebben a filmben, a Ghost Riderben? Ugye a 2-ben ugye ripacskodik a Nicolas Cage. Itt meg egy darab fejet vág, itt csak így néz előre és beszél. Az első részben egy ilyen gagyi bosszúállós. Mindkét végletet kihasználta. Nézzük magunk elé, és az idegbetegeskedést. Amit ő tud. A Cage Rage. Cage Rage az. De mindegy, mit tudom mondani erről a filmről? Az, hogy nem sok mindent. Szerintem egy kihagyott zicser. Mert hogy belegondolunk a Ghost Rider alapanyagába, ez is úgymond a Marvel sötétebb oldalához tartozik, tehát ez a kicsit misztikusabb és horrorisztikusabb, tehát ez a filmnek tényleg kijárna egy kis véres, 20-16-os vagy 18-as kategóriájú film, de itt is erőltetni kellett rohadt PG-13-as besorolás, tehát ez a kisgyerek is üljön bele, azt nézze meg és termelje nekünk a money-t. A Ghost Rider film. És a Ghost Rider ehhez film. miért nem butították le az alapanyagot? Pedig amikor átalakul a Nicolas Cage, Az akkor nem az, hogy kemény, hanem hogy egy olyan lényt, amit te ott látsz, hogy az kezd el úgy randalírozni, meg gyilkolgatni, hogy azért a 12-es karikát betartsa. Tehát azért, hogy olyan nem tudom, nem szabadulhat el a kutya. Annyira rövid pórázon van fogva ez az egész. Húzza jó, hogy ezt megúszta. A végét láttad? Az utolsó egyik dolgot? Én arra nem emlékszem. Arra van, már én is kevésbé, amikor megküzdött azokkal a apokaliptizmusok. Az a baj, hogy annyira nem tudtam ezt a filmet újra nézni. Nekem azt tetszett, amikor azokat a motoros útokat akarja így elkapni. Kicsit bénán van megcsinálva, tehát olyan erőltetett, olyan ötletelen szar. De például amikor legelőször átalakul, és akkor elkezd Ghost Rider-ösködni, hogy így fogalmazzak, az például olyan cool, és coolabb lehetett volna, hogyha kihasználják. Még arra emlékszem, hogy a temetőben mászik a földön, meg nem tudom, mert az ördög, hogy eladta a lelkét az ördögnek. Igen, hogy megmentse az apját. Annyira, de nekem a felvezetés is annyira érdekel, hogy ilyen motormutatványos megy a csaj után, de ilyen egy arcot, tehát ilyen... Annyira látszik az egész film, hogy annyi volt, hogy jelenet, fölvesszük, következő fölvesszük, de hogy így megrendezni semmi. De azt vágod, hogy miért a Nicolas Cage kapta ezt a főszerepet. Mert Ghost Rider rajongó, és van egy tetoválás is a lapockáján. Igen, és eddig erősködött, hogy így még meg nem kapta a szerepet. Ő nagyon el akarta játszani, megkapta. És sajnálom őt, mert egy jó filmet érdemelt volna. Simán. Nem azért, mert a Nicolas Cage egy jó színész lenne, mert nem az, csak hogy így eleve ő egy hollywoodi sztár, ez az egyik. Másrészt pedig kijárna egy jó Ghost Rider film, mert azért a képregény az elég ütős, tudtommal nem olvastam. Eléggé. Viszont láttam belőle részleteket, meg azt hiszem rajzfilm is volt belőle. Ebből volt rajzfilm? Különálló rajzfilmről nem tudok, de egy cameózott más rajzfilmekről benne volt a Hulkban, meg a Fantasztikus 4-esben. Azt tudom, de egy külön sorozata nem volt? Arról nem tudom. Egy ilyen felnőttebbeknek való. Nem tudok róla, csak ilyen mellékszereplésekről. Pedig annak is kiállt volna. De viszont ebben a filmben megtapasztalhatjuk a filmtörténelem legrosszabb ördög karakterét. Igen. Hát a 10-es listára nem kerülnek el, az biztos. Talán a top legrosszabb, hogyha van olyan, hogy top legrosszabb, 10 legrosszabb ördögöt játszó színész, meg ördög karakter. Ebben mi volt az ördög szerep, hogy mondjam? Ebben mi az ördög? Mi a? Egy csávó, aki elmondja a szövegét. Miért ördög attól? De nem, kérdezem tőle. Tényleg arra sem emlékszem, mi volt itt a fő célja, vagy miért volt gonosz, vagy mi volt a fő konfliktus. Nincs fő konfliktus, gonosz meg gonosz, mert pokolban. Lehet, hogy újra meg kéne nézni a filmet, aztán lehet, hogy érteném, csak így kb. Leszarnám. Most itt a számítógépes technológiában nem akarok belekötni, mert ez nem az év volt. Azt, hogy itt lehetett látni, hogy animáció, szerintem ahhoz képest jól van megoldva. De szerintem még színvonalasabb volt, mint a szövetség. Meg a második résznél is, ahol kurva gagyi az animáció. Tehát amikor a második részben megérkezik először a Nicolas Cage és hasított feltétlenül leszáll, és akkor a négernek meg vörösen világít a szeme, és ott hülyéskednek, ez katasztrófa. Ez meg nem katasztrófa, ez egy ilyen, amit mondta, egy kiegyott zica, egy ilyen üres járat, egy ilyen semmi. Jött, ami ezerszer jobb lehetett volna, csak a stúdió meg a producer kényszerek így ezt látották ki. Hát figyelj, azért
Amúgy a Marvelben van azért két külön hármas korhatáros főbb ilyen antihősök. Ugye vannak, amik így kicsit ilyen sima emberkép, meg vannak ugye a kicsit ilyen természet fölöttiek. Azt hiszem pont hárman mind a kettőben. Hát ugye eleve van ugye az emberibbeknél ott ugye a Punisher, ahhoz tartozik a Daredevil, és ahhoz tartozik, majd mindjárt rájövök, viszont a Ghost Rider mellé oda tartozik a Blade, igen, a Blade, meg a Deadpool. Hát igen. Ők hármasba, nem tudom, a Daredevil Punisherhez az még a... Hát még a többi... Hold lovad? Talán. Ő is, meg a többi ilyen utcai de főleg a Jessica Jones, mert az ő képregényi már alapból ilyen felnőttes noáros képregény, jó, van szex, meg vér. Jó, mondjuk neki természetfettéreje van. Igen, de az is de hogy itt próbáltam egy kicsit a földhöz ragadtabb lenni, olyan szempontból, hogy utcai harc, tehát azért kicsit fegyverekkel harcolunk, nem? És akkor ugye és akkor van egy másik három ágból, nem azt mondom, hogy csapat, mert ugye nem csapatban, csak hogy ezek így egy kategóriába tartoznak, de ők így a Marvelnek ilyen külön anti-hercegei, vagy úgy mondom. Ugye a Ghost Rider, a Deadpool, meg a Blade, akik tényleg így a vér és a 18-as karikán létezik, ugye a Blade a vámpírokkal, a Ghost Rider az maga ugye az ördögnek az ölebe, aki gyilkolt, és ugye van a Deadpool, aki ezt ugyanezt csinálja, csak viccesen. Igen, meg ő az így átlépi a határokat. Igen, de ők meg kaszaból, és akkor az ő sztori is elég véres. Mondjuk most a Ghost Rider-ről visszakerültek a Marvelhez, úgyhogy lehet, hogy... Rebootolják? Vagy harmadik rész? Mondjuk filmben, két lemert filmben nem nagyon csinálják meg az ilyen korhatáros dolgokat, ez inkább a sorozatban. De jobban is ki tudják bontani a dolgokat. Bár a Ghost Rider-nél több animációra van szükség egyes dolgokról, az meg sorozatban is problémásabb, tehát meglátjuk, hogy mennyi idővel lesz ennek. És mit gondolnál, egy reboot lenne ennek jobb, vagy egy harmadik? Ó, mindenképpen reboot. Ezt nem így folytassák. Ja, neked nem kell a Nicolas Cage? Inkább játszanak? Nem kell. Tudnak Nicolas Cage-nél jobbat találni, én így érzem. De nem az, hogy jó színész lenne, hanem hogy így... Én nem hiányolnám. Te nem érzed, hogy ez ő hozzá ragaszkodik, ez a szerep. Nem síratnám el, hogyha eltűnne. És ki tudná rá elképzelni? Most így hirtelen nem tudom, az a hogy az eredeti karaktert sem ismerem annyira, hogy így arcra ki tudnék akár elképzelni, hogy színész képes. Tom Hardy. Már mindenhol Tom Hardy kell. Tom Hardy az is ennyi. Ő lesz az új Ghost Rider. Lehet jó is lenne. Meg egy normális síróval, meg rendezővel. Mindenképpen jobban járnánk. Hát, nem, ez is egy gyenge ötös. Ez még kiérdemli az ötös kategóriát. Ez egy pont. Hát, hogyha már jobb, mint a szövetség, a Hellboy 2 egy fokkal, akkor... Igen. Négyes nem lehet. Azt akkor már ismerjük el az érdemeit, amik nagy nehezen vannak neki. Akkor köszönjük szépen a figyelmet, ez volt a Ghost Rider, ahogy te szoktad mondani. A Ghost Rider 1, ami szintén nem egy jó film, csak hogyha mászik, akkor inkább ezt nézitek, mint a kettőt, de igazából egyiket sem ajánlom. De amúgy meg nyugodtan. Ha látni akarjátok mindidők legrosszabb ördög karakterét, meg látni akarjátok Nicolas Cage-et semmit csinálni, akkor hajrá! Sziasztok! Sziasztok!